tantrikus segédeszközt készíteni. Nem is kell hozzá más, csak ez a papír zsebkendő. Széthajtjuk, és megkeressük azt az irányt középen, ami a hosszanti szakításhoz szükséges. Mindig egymásra helyezzük a feleket, és elszakítjuk. Egymásra helyezem és elszakítom. Aztán ugye, hogy összefogjuk a végét, megcsavarom. Ez lesz gyakorlatilag a fogó része, és nagyon finom érintéssel az egész testfelületen lehet vele játszani. Ez egy tantrikus segédeszköz, pedig csak egy papír zsebkendő volt.